something you can't tame, cause I break the chains. Can't control me. I got the power, I got the keys, cause I break the chains. They try to hold me, I'ma push back. Just wait and you'll see. Nekem 2 ember kéne, aki majd rendőr lenne. Én vagyok az egy. Ott az egyik, ott a másik. Tökéletesek vagytok. Tök jó karakteres arcod van, hogy az elején az egyik rablósrác kimegy az épületbe, letérdel, leveszi a maszkot, így meg fogjuk látni az arcodat, csak azért már másfajta sminket kapsz akkor. De utána majd vissza kell venni, meg visszajössz majd te is akciózni, csak hogy lesz egy ilyen karakter, jó? Élethű fegyverekkel, élethű felszerelésben, nagyrészt az amerikai és az orosz katonai csapatoknak az utánzásán alapul az egész. Például hoztunk mindenféle M4-es variánsokat, ez a Colt M4-esnek, az amerikai hadsereg rendszeresített fegyverének a replikái, ezen kívül bármi igazából. Tehát lényegében ami éles fegyverváltozatban szerepel, az nagyrészt Airsoft változatban is. Éljük át a szerepedet? Dehogy is. A legnagyobbat? Semmiféleképpen. Van belőle még egy is, tehát tudsz hitman módba 2-vel egyszerre. A drágább típusú fegyvereknek például az anyaga is nagyjából ugyanaz, mint az eredetinek, a súlyuk is nagyjából ugyanaz, mint az eredetinek, tehát azért eléggé közelít a valós helyzethez. Egy hozzá nem értő, de akár szerintem egy utcai rendőr sem fogja megmondani róla, hogy nem igazi. Ez jó lesz. Maradhat. 20 darab maszk van. Ezek azok a nagyon egyszerű, ilyen vastagabb karton. Vékony ilyen madzaggal. Csak arra figyeljetek, hogy ne így húzzátok le, mert elszakad. Igazából te fogod jeleneten belül lekapni, mindenki ezen kívül rajta lesz. A napunknak a 80% az tesztelésről szól úgyis, akkor meg nem lesz fontos, hogy végig rajtunk legyen. A szituáció az, hogy lesz egy jó hosszú forgatásunk, ami 2 darab jelenetből áll. Az egyvágás jelent. Egy ekkora pici kamerával fogunk repkedni, ami azt jelenti, hogy végirepülés van. Minden rablónak, akiből konkrétan 12 darab van, mindenkinek minimum 2 jelenete lesz. Az azt jelenti, hogy a drón az minden helyszínt egyszer jár be, egyszer van az első emeleten, amint elhaladt, megy a második emeletre, az első emeleten lévők is be tudnak kapcsolódni a következő szituációba. Így azt a hatást keltjük, mint hogyha itt 30-40-50 ember megrohamozta volna ezt az épületet. Van nekünk egy 4 fős zenekarunk, és vannak egyéb barátok, társak, kiegészítők, mint mondjuk egy gyönyörű táncos lányunk, aki egy rablónak fog táncolni a biliárdasztalon. Ez a farmer, ez elég jó. Ezt felveszed először? De ez így, azért felveszed a másikat, amit beszéltünk, de ezt szerintem ez elég ráfogó lesz. Az a fehér fent összekötve. Jó. Hát ez is jó, de szerintem a másik. Jó lesz az. Van recepciósunk, akit kirabolnak, van egy sepregető emberünk, aki a végén el lesz lőve, és egyéb ilyen szituációk. Az első felét vesszük most fel, amint az időnk engedi, rendőrségi autóval kezdünk, amin a kamera át fog repülni, úgyhogy nagyon bízom benne, a 2 rendőrünk közül az egyik az ténylegesen tud vezetni. Jó, oké. Hát ez egy nagyon cuki kis FPV drón, egy lecsupaszított GoPro-val, amit kedves barátom csupaszított le, hogy minél többet tudjunk vele repülni, és minél könnyebb legyen. Szemüvegből fogok ülni ebbe a helyiségbe, miközben kirepülünk az épület elé, utána bejövünk az elsőre, a másodikra, a harmadikra, kerülgetjük az embereket, akik lesznek körülbelül 25-en. Izgalmas lesz, mert mindenkinek figyelni kell a drónra, a drónnak figyelni kell a másik 25 emberre, és az egy 2,5 perces, 3 perces klip, amit végig kell repülni egy vágással. Sok-sok próba lesz, szerintem itt 3 órán keresztül nem fogunk hasznos felvételt csinálni, viszont próbálni annál többet. Esik az eső, ami nekünk nagyon nem jó. Ha eláll az eső, akkor tudunk kezdeni próbálni, addig még a próbát is elfelejthetjük, esetleg a benti dolgokat tudjuk próbálgatni. Múltkor üres épületbe repültünk már 2-3-4 aksit, akkor úgy, ahogy ment. Csak hát most 20 emberrel több lesz bent. Ennyi akadályjal több lesz. Niki, akinek annyi még ugye a jelenete, hogy lesz egy biliárdasztalon rablónak való táncolgatás. Ő fogja zárni majd a videóklipet, mert a második fel, amiről még nem beszéltem, az a második emeleten egy kurva nagy terem. A zenekar előtte is megjelenik kikötözve,
Ott fognak főképp megjelenni és zenélnek. Ez a dal utolsó egyharmadának a playback részét ők elnyomják. Mi addig rablók, ott leszünk körülöttük. Majd látni fogjátok, de az majd délután lesz az a jelenet, amikor a dob mögött el fog repülni a kamera, és egy folyosón az előtte megszerzett pénzzel, ami miatt elvileg itt vagyunk, azt majd szépen Niki egy bőrtáskában elviszi. Úgyhogy mindenki pórul járt. Akkor ők a szabad fegyverek még, ugye? És valami mellényetek van. Egy tanszínű taktikai mellény vagy zöld. Ha húzod, akkor vagy itt tudod megfogni, hogy kényelmes legyen neked is húzni, Jó. vagy itt van a kapaszka, ami direkt erre van kitalálva. Ez pont erre van kitalálva. Ez erre van kitalálva. Most beosztjuk a pozíciókat. A kamera onnan kintről fog indulni, ha az Iliás is úgy akarja. Megáll egy rendőrautó, aminek az anyósüléséről kiszáll az egyik rendőr. Becsukja az ajtót, lehúzott ablakkal, elkezd errefele sétálni. Itt már párhuzamosan vele az egyik rablónk kijön, maszkot lehúz, fegyver kézben, letérdel, kvázi megadja magát. A rendőr az jön mellette. A kamera a lehúzott anyósülés ablakán a megállt autónál át fog repülni. Kijön a sofőr ajtaján, a másik rendőr, a sofőr, ő bent cévézik. A kamera az jön, a drón ott jön be, erre lát. 2 rabló pedig így jön le. Ki akar lenni az a 2 ember, aki itt lent? Jó, akkor te oda. Jó, kell még egy ember nekem, aki pedig ide fog átjönni. Ugyanúgy innen kell, így ide is beállni. Olyan, mint hogy fedeznétek őt. Akkor te lesz. Jó? Akkor meghagytuk. Következő rabló, ő itt áll. Inkább így áll itt. Itt, csak így. Ezzel befele. Biztosítja azt, aki a pénzt. Jó, faszak, akkor ez a te pozíció. Kamera viszont egyenesen jön, recepció előtt. Itt van a kis folyosón. Bemegy a recepció mögé, ahol áll sárga felsős kollégám, ott lesz Gálvarádi. Szembe vele egy másik rabló, aki fegyvert fog rá. Felhúzod és átad. Tartod rá, takolja a ló. Azaz. Igen. Teljesen. És majd ebbe fogja belepakolni, ez a kedve, majd szétszedjük. Kamera tesz mögötte egy kört, jön erre, itt, ezen a folyosón. Ezen a folyosón körülbelül bal oldalon másik 2 rabló veszekedni fog. Faszom, akkor ti itt álltok. A másik oldalon kb. Ott a jobb oldal lépcső széket látjátok, ott csak így áll egy rabló nézeget. És az a lényeg, hogy amikor a drón jön, ráhatsz itt így az ajtóban is, így, ugyanúgy így hesszelsz így fegyverrel így. Szabika hallgatja a zenét, kurva nem foglalkozik semmivel, ő hangjának. Kamera egy kört tesz körülötte, egy rabló, egy plusz rabló, nem akik ott 3-an álltak kint. Amikor hallod, hogy a drón feljött, megy a recepció felé, stb. Ugyanígy fegyverrel, így jössz így erre. Az a lényeg, hogy a drón ebbe a szobába fog bemenni. Ráfogod a fegyvert, és itt megálltál. Figyelj, mikor már itt állsz, a drón már kimegy. Az, aki pedig itt a széknél, a túloldalon a folyosón állt, ő egy képet leakaszt már a falról. Akkor a fegyvert a hátad mögé teszed, és ezt a képet fogod majd leakasztani. Horváci úr itt fog ülni, fényképezőgépével, mert egy fotós kollega, és egy kis viszkivel alszik. Ilyen sose volt, nehéz volt kitalálni ezt a jelenetet. A klip leglátványosabb része, amikor Niki itt, körülbelül ahol állók lesz a biliárdasztal. Itt incitánci. Hogy? Mutassad! Tehát Niki itt lesz. Vele szemben ül, fegyver neki támasztva a falnak egy rabló. Te fogsz itt ülni, és a fegyver majd neki támaszkodik. Ennek szerintem az asztalnak lejjebb kell jönnie majd egy picit még. Igen, és két van a lányzót. Jó? Szintén egy kört teszünk, és megyünk be erre a folyosóra. Akkor lehet, hogy az a 2 srácunk, akik lent a földszinten voltak. Addig bementek oda, kék ajtóig előtte, és amikor a drón itt feljött, fogjátok szerintem látni is, de hallani mindenféleképp, hogy tesz egy kört, az 5-6 másodperc, és amint jön erre lefelé, ti futtok erre. Jó. Itt a kamera kirepül az ablakon. Azon az ablakon berepül a kamera, ahol áll Gergő, egy szék, 2 szék, meg itt ül a harmadik. Hát ezen kell kártyázni, tehát itt el fog felette menni. 2 emberünk van csak. 2, akkor jó. Akkor egyik itt ül, másik meg ott. Itt áll egy rabló, így támaszkodik, és rókázik. Víz. Mikor befordul a drón, akkor... Igen. Figyelj, nem köpni kell, legyen egy deci víz a szádba, kiengedett, kimegy a földre, és ugyanúgy állsz így. Jó, és itt mit megy alattam a drón? Átmegy a drón alattad, és utána bekanyarodik ide. Jó, vigyázz, állhatsz itt akár, ez a már kicsit ilyen kiborult szituáció. Így állsz, akár így bólogatsz maszkkal, és hogy ilyeneket csinálsz. Tehát sok. Meglátod, hogy itt vagy, jó? Akkor ti ketten, ugye? Ide fogtok bejönni, de jeleneten belül, tehát a drón, amikor itt így jön be, akkor odafutnak az ablakhoz, és kifele lövöldöznek.
kamera ezen a kis ablakon fogjuk átfogni. Tehát itt nincs kör, csak bejön, és így belepül abba a szobába. A 4 zenekartag itt körben ül, kikötözve. A kamera itt a zenekar körül nagy valószínűséggel egy teljes kört tesz lassítva, mert itt látjuk őket először. Addig ez a rabló, aki lehúzta a csukját róla, ő innen ide sétál az ablakhoz, és itt a kamera szépen követi, a válla fele elhalad, ide előre, kicsit az emberünk elé megy, és itt van az, hogy elkapja a rabló a kamerát, felrántja, ő meg leesik, és elkezdjük húzni kifele. És itt van a vágási pontja. És ezt mind egyszerre fogjuk felvenni. Nem baj, hogyha most a felét 80%-át elfelejtettétek, sokszor ezt átjárjuk. Itt van a vágás, de akkor mi így szépen összegyűltünk. Menjünk, hogy a klip másik fele hogy fog kinézni, ami egyszerűen is röviden megnéztek. Az előző jelenet folytatása, azaz még kézben van, felle mozgatja az operatőr, bejött, kamera még itt kézben van, felszáll, zenekar ott játszik. A 12 rabló -1, mert így meg van halva, plusz a 2 rendőr, ez 13 rabló, itt össze-vissza a fegyverrel. Az utolsó érett szónál fog a kamera arra tovább menni, berepül a kamera, a dob mellett berepül, idáig kb. Ahol én vagyok, ez a pozíció lesz így googolva, ki, itt lesz előtte a táska, pénz. Megállít a drón, kb. Ilyen szemmagasságban, nézi a táskát, nézi a pénzt, és amint az utolsó leütés van a dalban, elengedjük a kamerának az irányítását, és bele fog esni a táskába. Ez itt a vége. Az outrónk, amikor a stáblista lesz, meg az lesz, hogy ezen a lépcsőn fog majd Niki a táskával, kamera meg onnan belülről kifele, majd őt látja meg a táska tartalmát össze-vissza mozogva, fog így lesétálni. És vége a klipnek. Amikor itt voltatok, legutóbb nem volt baj? Nem. Hú, ezt most nem. Nem jó? Nem. Ez melyik antenna? Kicsit várjál, légy szíves. Mi lenne, ha alulra tennénk az aksit, és az antenna szabadon lenne? Most picit hűlt, aksi máshova kerül, wifi-t kilövik. Van képen. Jó, most megint kiértem már a kis pöckök már villognak, és egy vonalon vagyunk. Hellóka. És próbáltad, hogy tovább megy? Próbálj, nem látom, hogy jön a jel. menj ki ebbe kicsit. Nem fog megjönni? Van kép, de ez alapján nem lehet repülni. Oké, Ácsi, vedd le a szemcsit. Maradjon ott, ahol van. Maradj ott, ahol vagy. És itt már visszajön, az ki minden. Hibátlan tűjéles a sarokban látom, hogy mennyi a jel. Te nem látod. Fullan vagyunk. Szarakodik, de végig folyamatos a kép. Valamint, hogy gyengébb lenne a kamerában, nem? El fogja dobni. Jó, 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 jó. Eldobta. Állj meg ott, ahol vagy. Be megyünk. Tarts ki, amennyire bírod. Vagy dugd el a fal mögé. Oké, menj át a másik szobába. Ajaj. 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 Szétesik az átadónál. Átmentek oda, aha. Most itt tökéletes a kép. Itt most jó a kép. Azt elhiszem, csak akkor bemegy a legutolsó szobába. Nem, ott van bent. Jó. Most viszont elszétesett, de eddig jó volt, vagy lemerült? Nem, most szétesett. De eddig jó volt, és itt volt. És megnézzük a másik antennával. És legelőször, amikor itt voltunk, meg a kisebb géppel voltunk, az gyengén is ráadásul. Én nincs egyáltalán kép. Jó, tehát az a lényeg, azt leteszteltük, hogyha visszamegyünk a 10-es szobába, ahol eredetileg voltunk, mint a te pozíciód. Igen. És onnan most volt jel az átadós második, harmadik emeleten, vagy hanyadik emeleten? Szerintem odáig volt. Mert hogyha ott van, akkor annyi, hogy először ki kell menni, megcsináljuk az automata utáni első lépcsőforduló füstig, első ték kész, ha azt megvettük, onnan folytatjuk. Magyarul a 2 ték helyett 3 lesz. Jó. Ez szerintem nem így volt tervező. Az ő háta mögött még jó volt a kép, ott meg már hello. Valami tuti bezavarja, ez nem távolság. Nézzük hát, ha a drón posta össze magát egy hét alatt, nem tudom. Jó, dugd össze. Nekem azt látszik, hogy
Aztán valami van azzal a másikkal. Átmentem a másik szobába. Ugyanazt a kellett rá az lehet emberek, tenni. visszajöttem az ajtón. Akkor jó, ennyi. Ez jó. De itt is így fegyvert, érted, mint hogyha nem kéne neki, az jó volt a lehajolás. Figyelj, lehet, hogy tartod neki, és még így ilyeneket csinálsz, hogy gyorsabban, adjál még, gyorsabban. Jó repülsz, ezt tetszik így. Szabi nagyon cukor, komolyan mondom. Szerintem ő lesz a fénypont. Kicsit később kéne bejönni az ajtón. Igen. Mert nézd, már ott állsz bent. Aha, itt kéne bejönnöd. Tehát itt neked csak az ajtón be kell sétálni. Neki fel kéne venni a kapusznyát, Réka. Tudsz már neki szólni? Na itt lett elbaszva, hogy a csávónak hamarabb kell itt elmennie, igen, hogy be tudjál jönni. Itt meg jobban lejöhetsz fejhez. Igen. Vagy neked kéne állni, az is lehet. Az nem annyira látványos. Itt is nem íz, le kell menni. Jobban le kéne. Megpróbálod? Amúgy itt ezen kívül minden jó volt. Itt neki viszont arra kéne húznia, sokkal jobb lenne. Igen. Lehetjük? Vegyük? Ez jó volt ez a kanyar. Pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. I did this on my own. You asking where we been, huh? I don't know where to begin, huh? All this dirt on my skin. I just came here to win. I'm more than a man, I'm a monster. Somebody call a pastor, doctor. I got a 6 sense for imposters. So now I'm coming for the whole roster. It's not a game, why you playing with me? You could double back, lose track, try and hang with me. It must be in my veins, something you can't tame. Cause I break the chains, can't control me. I got the power, I got the keys. Cause I break the chains, they try to hold me. I'ma push back, just wait and you'll see. Please excuse me, your honor, but you can't hold me no. De nem baj, az tök jó, hogy van. Nem ő, a következő. Ez is jó, hát megy oda, hogy mi van. Persze. Tök jó. És itt lesz már rajta. Kész, megvettük. Na most milyen idő van? Megvettük. Ha nem gáz a gépnek, akkor vállaljuk be a vízcseppet. Egy próbát mindenféleképpen. Te rögtön, amint az autó megállt, kipattansz az ajtón, de becsukod az ajtót, kiúztad, és már így lassan jössz előre. Köszi. Ha lassabban. Jó, figyelj srácok, szerintem egy próbát, ami felvételt is jelent, vegyük fel. Innen jövünk. Jó? Az a egész jó timingban. Tök jó, figyelj. Jó, nem is ér ki, ez visszaúszható. Rendőrünk belenézett, ha hogy hívják. Még egy lecsővíz. Nem baj. Az viszont jó. Menjünk tovább, és ez tök jó volt a beverés, tök jó volt a vízcsepp, jól átrepültünk, az jó volt minden szempontból. Nem, az elején vége meg volt? Meg volt az azért? Annak meg. Annak annyi volt, hogy belenézni, de az volt a legjobb. Úgyhogy álljunk át, harmadik emelet jön. Please excuse me, your honor, but you can't hold me no longer. Can't you feel the vibrations? I broke out and left traces. Jó lesz ez. Felvettük? Most kéne egyszer vissza. Nézzük meg. Kb. Innen lesz már nekünk hasznos. Nagyobb kell mennem. Ez kurva jó lesz így. Igen, itt hamarabb kell. Ez kicsit kiég az ablak. Őket nem is lehetett látni. Tehát ő túl közel van a falhoz. Nem látjuk a zenekartagokat. Ez a 4 srácok a tippet. Higgyetek el, fontosabb. Nem az a lényeg, hogy most melyikünk most hogy látszódik, hogy mikor jön be. Vagy billenjünk, vagy menjünk lejjebb, vagy nem tudom, hogy tudsz lejjebb menni, vagy valami. Az fontos. Nem kaptuk el. A másodat beszart egy kábel, amikor lezuhant. Úgyhogy még jó, hogy van 2 drón. Hát jó, de most ezt semmit csinálni. Most jó. Várjad, már most jó. Kábelt ránkozunk egy kicsit. Nem, már mozgattuk. New York, London to Japan. I'ma show the whole world who I am. Boom. Major look, huh? Yeah, this one is for the books. All these chances I took still. I move straight on these rooks now. Hold me up or hold me down, Have my back or hold my crown.
Zenekart láttuk? Ennyi a lényeg, láttuk a zenekart? Pedig ez a két kör, ez kurva jó lenne, látod, tudtam csinálni ilyet. Ki fog jönni? 36, 37, 38. Kurva jó. Ezt nézd már, te rángatózva. Kész. Istennek hála. A kurva életben. Na, menjünk lejjebb a szinten. Just 2:40-nél kell felszállni, kb. 2:30-nál indul el a zene. Nem estem bele a kosárba. Mi timingban jók voltunk az elején? Nagyon. Ugyanez. Major look, Hú, ez de jó volt. Ez a jó. Csak nem egyenesen középre nézek. Na, ez nagyon jó. Nekem tetszik, nézzétek vissza. Ez jó, szerintem meg vagyunk. Jól éreztük magunkat, egy jó hangulatú forgatás volt. Sok szempontból nehezített volt. Egyrészt egy olyan technikai koncepciót találtunk ki a Pixel filmmel közösen, amit hát azt gondolom, hogy itthon nem nagyon csináltak még, vagy legalábbis ezzel a technológiával nem, meg ezekkel a módszerekkel. Nyilván ennek megvoltak még a járatlan útjai, amikbe beleakadtunk, de hát ezért egy elég hosszú forgatás volt, de azt lehet mondani, hogy nagyjából teljes mértékben teljesítettük a tervet. Azt sem segített, hogy gyakorlatilag az egész nap szakadt az eső, és volt szabadtéri jelentünk, vagy hát ugye volt, hogy szabad teret kellett használnunk, de ezt is megoldottuk, úgyhogy egy küzdelemekkel teli, fárasztó, nyűgös, de azért kifejezetten jó hangulatú forgatás volt, és azt gondoljuk, vagy azt reméljük, hogy a végeredményen is ez meg fog majd látszódni, és mindenki élvezni fogja.